send it? He's sending. Send Veronika Szegić! Új, nem félek. Csak az első meglepetés. De már nem félek. Tudom, hogy írám előtt. Esedezem, miért hoztak engem ide? Azt mondják, az uram miatt. Hajnalban holtan lelték ágyában, késsel szívében. Gyöngyházas kis kés volt, az ágya csupa vér volt. Én szerettem az uramat. Boldogok voltunk. A tavasz nekünk hozta a virágait, az ősz... Miért mondják, hogy megöltem? Este lefeküdt, reggel halva volt, többet én nem tudok. Hogyan tudtam volna megölni én, aki szerettem? Hogyan mertem volna megtenni én, aki gyönge nő vagyok? Egy madarat, ha megviraznak, betege leszek. Én öltem meg az uramat. Megértesz engem, uram. Félelmetes köntösödben is ember vagy. Megbocsájtó, érző ember. Nem ismerem az arcodat, de látom a szemedet. Ez egy ifjú ember szeme. Egy erős, büszke férfi szeme. Még sohasem láttam ilyen szemet. Ez a tűzszem keresztül világít rajta, mint a csillag az esti párán. Te belelátsz a szívembe, te tudod, hogy ártatlan vagyok. Ha ilyen csillag világítana az utamon, akkor mindig tudnám, merre kell mennem. Ha megint szabad leszek, uram, és ha összehoz veled a szerencse, akkor megismernek a szemedről. Ezer közül megismernek. Megismernek, mint a királyt a koronáról. Bárki légy is. Akár nemes, akár pór, királyomként tisztelnek. Mivel keressem kedvét a csillagszemű királynak? Megengedi felséget, hogy ciprusi bort töltsek a poharába? Vagy inkább énekeljek? Megint vér és gyilkolás. Tudok én mást is. Tavaszról és szerelemről. De az most nem jut eszembe. Van egy titkos kamarám. Illatos, selyemfészek. Ha látni akarod, akkor szólj egy szót, vagy csak incs, hogy kinyíljon a tömlőc ajtaja. Nem. De hát ki meri mondani, hogy én gyilkos vagyok? Éjfélkor rám törtek a palotákban, és kiragadtak az ágyamból. Föld alatti tömlőcbe vittek. Állatképű mocskos poroszlók megkötöztek. Engem kötöztek. A karomat feltörte a békó, az én szegény fehér karomat, amelyről éneket mondtak a drubadúrok. Vigyázzanak a rágalmazók, és te is vigyázz, te bíró. Úgy ülsz itt, mintha nem is ember volnál, mintha te volnál a sorsa végzet. Olyan titokzatosan, olyan kegyetlenül, olyan pöfeszkedve ülsz itt. De te csaló vagy, mert te is csak halandó ember vagy. A te szívedben is van vége.